Sziasztok! Pintér Kuti Andrea vagyok, mérnök tanár informatikus. A mai napon bemutatom, hogyan tudjátok Canva-ban elkészíteni a saját landing oldalatokat. Ez a platform azoknak lehet jó választás, akik csupán reprezentációs célból szeretnének weboldalt, tehát bemutatni, hogy kik ők, milyen szolgáltatásaik vannak, és egy helyen összesíteni az elérhetőségeket, közösségi média linkeket. Tehát erre megfelelő a Canva. Az egyszerűségéből adódóan nagyon egyszerűen javíthatóak rajta a szöveges információk, linkek és egyéb adatok. Ez a tudás egyébként felhasználható kereskedelmi célból is, tehát az elkészült landingeket, dizájnokat el tudjátok adni, mint digitális termék, például Etsyn vagy más hasonló platformokon. Most pedig bemutatok egy általam előzőleg készített landing oldalt, hogy hogyan néz ki Canva-ban. Ez egy 5 szegmenses landing, alapvető információkat tartalmaz, közösségi média linkeket, így néz ki asztali nézeten. Animáció is van benne, és természetesen mobil nézetre is optimalizálva lett. Remélem meghoztam a kedveteket. Ha igen, akkor legyetek velem a videó további részében is, ahol megtervezünk egy újabb landing oldalt. A Canva kezdőlapján a website opciók alatt kattintsunk mondjuk a business típusú weboldalakra. Nevezzük át a dizájnunkat. Most egy pet shop témájú landinget fogunk készíteni. A design opció alatt keresünk nekünk tetsző sablonokat, amit fel tudunk használni. Ez mondjuk megfelelő lesz majd a szolgáltatásokhoz. Át fogjuk természetesen alakítani. Nyitottam egy új lapot, és a felfelé mutató nyíllal fölé helyeztem. Ez lesz majd a nyitó, vagyis a fejléce a weboldalnak. Ehhez keresünk egy megfelelő sablont. Kattintással átviszem a vásznamra. Nyitottam most egy új lapot. Ez lesz majd a rólunk leírás. Így már lett 3 szegmensünk, amit majd át tudunk alakítani. Nyitok még egy lapot. Itt pedig a kapcsolati adataink fognak szerepelni. És lassan el is tudjuk kezdeni a szerkesztést. Kezdjük az első szegmenssel. Fejléc képet letörlöm, majd az Elements alatt keresek egy olyat, ami megfelel. Beírom a kulcs szót, ez esetben a pet. És keresek egy fekvő képet. Amikor megvan a kép, ugye ráklikkeltem, ezzel átvittem a vásznamra, beigazítom. A felesleges elemeket letörlöm. Az Uploads alatt felviszem a saját logónkat. Ennek most, mivel fehér a háttere, áttetszővé tettem. Majd a crop opcióval egy kicsit körülvágtam és elhelyeztem. Közben a Settings alatt megkeresem a Show Margins opciót, ezzel bekapcsolva a segédvonalakat, amiken kívül nem szabad menni a szövegekkel és az elemekkel. A fejlécen található szövegnek átállítom a betűtípusát, keresek egy megfelelőbbet.
Beállítom a színét valami másmilyenre. Pontosabban próbálgatom, hogy melyik illik jobban a képhez. Valószínűleg maradni fogok a feketénél. Kicsit igazítottam a logón. Úgy döntöttem, hogy még jobban körülvágom, jobbat mutat kevesebb szöveggel, vagy akár szöveg nélkül. Majd az Elements alatt keresek egy elemet, amit a főoldali cím mögé fogok elhelyezni, hogy kontrasztosabb legyen, így bármilyen képet is teszek ide a fejlécre, olvasható lesz majd a szöveg. Ez így elsőre rendben van. Most áttérek a szolgáltatások szerkesztésére. Itt első körben a címet fogom majd beállítani. Ugye igyekszem mindenhol ugyanazt a betűtípust használni. Kijelöltem most a fejléc oldali szöveget, és beállítottam, hogy mind nagybetűkkel legyen, ezzel hangsúlyosabbá téve azt. És kiigazítottam a mögötte lévő hátteret. Most szerkeztem ezeket a szolgáltatás tabokat. Első körben beállítom, hogy a szövegeknek más legyen a betűtípusa, pontosabban ugyanaz, amit használtam az előzőeknél is. Ezt követően mindegyiknél beírom a megfelelő szolgáltatást. Felesleges elemeket letörlöm. Ezt a keretet dupláztam, ugyanis mindegyik opcióhoz majd szeretnék egy képet elhelyezni, ezért a duplikálás módszerével sokszorosítom azt, és elhelyezem.
Ezek a plusz jelek nem fognak kelleni, ugyanis itt az eredeti template szerint ez valamihova kellene, hogy linkeljen, nekünk ez csak informatív jelleggel fog itt szerepelni, a szolgáltatások listája. És az utolsó helyre is elhelyeztem ezt a keretet. Eligazítottam a szövegeket. Most következő körben átszínezem a szövegeket, hogy mind egyszínű legyen, fekete. Nagyon lényeges ugye a kontraszt. És ha ezzel megvagyok, akkor az Elements alatt beírtam a Cute Pet kulcsszót, és keresek képeket, amik illenek majd ide a szolgáltatásokhoz. És még egy utolsó képet keresünk. És meg is vagyunk ezzel a szakasszal. Most áttérünk a rólunk oldal szerkesztésére. Átmásoltam a cím, az előző oldalon szereplő cím betűtípusát. Átírom. Felesleges elemeket törlöm. Beállítom a betűtípusát valami másra. Maximum kétféle betűtípus keverése javasolt egy-egy dizájnon. És most átkattintok a Lorem Ipsum generátorra, hogy valamilyen random szöveget illesszek ide. Átmásolom itt ezt az első bekezdést. Beigazítom. Keresek a baloldali kép helyére egy megfelelő fotót. Ránagyítok. Megigazítom, hogy a szöveg és a kép elférjen egymás mellett.
Kicsit még töröltem a szövegből, rövidebb szöveg jobbat mutat itt, és el is készült ez a szakasz gyakorlatilag. Most dolgozzuk ki az utolsó szakaszt a kapcsolati adatokkal. Ide is átmásoltam ugyanazt a típusú címet, átírtam, balra igazítottam a kapcsolati adatokat, ránagyítok a közösségi média ikonokra, átszínezem azokat. Törlöm a feleslegeseket. Átírom az e-mail címet. Egy síkba helyezem a szövegeket, de ezen még később fogok alakítani. Átállítottam ugye feketére, és kerestem ide egy megfelelő képet. Kivágom. Elkészült így a kapcsolati rész. És majdnem a teljes landingük is. Persze lesznek még utólagos finomítások. Közben nyitottam itt egy új lapot, ugyanis eszembe jutott, hogy az ügyfél véleményeket is jó lenne megjeleníteni, ezért a design alatt a testimoniálokra fogok rákeresni, és itt találtam is egyet, aminek megfelelő a dizájnja további szerkesztéshez. Átírom a címet, átszínezem ezeket a szövegboxokat, közben én megnéztem, hogy a szolgáltatások alatt milyen színűek a boxok, hogy nagyjából azokat is használjam. És ide hiányzik még egy kép, ezért az Elements alatt kerestem egy képet, ezt átméretezem, eltüntetem a képnek a hátterét, kicsit igazítok még rajta. És még annyit csinálok, hogy
Átszínezem ezeket a szakaszokat, pontosabban ezt a kapcsolatit, ne legyen egyforma a vele felette lévővel. Ugye itt Canva-ban már látszanak a designban használt színek, amiket lehet használni. És így első szerkesztésre meg is vagyunk. Még itt annyit csinálok, hogy a logót átszínezem, mert itt is szeretném ugyanazt a téglavörös árnyalatot használni, mint a többi helyen. Ugye a meglévő színből kimásolom a hexadecimális kódot, és átviszem azt a logóra. Itt használom a duotone opciót, és itt az a lényeg, hogy a highlight és a shadowra is ugyanazt a színt állítsam be. Ez a Show Your Care. Úgy döntöttem, hogy ezt is átszínezem. Átnézem a szakaszokat, javítom még azt, ami esetleg nem tetszik, ellenőrzöm még egyszer, hogy mindenhol ugyanaz a betűtípus legyen, amit máshol használunk. És itt ugye ezekre a hosszabb szövegekre a robotót használtam. Itt is teszek egy ellenőrzést. Átállítom itt is a betűtípust. És itt fönt van egy preview opció, amivel meg tudom nézni, hogyan néz ki a weboldalam asztali nézeten. És látható, hogy szép, rendezett. Itt fent látható a váltás a mobil nézet és az asztali nézet között. Mobil nézeten a fejléckép így néz ki. Ezt lehet, hogy utólag még majd változtatjuk. A szolgáltatások rendben vannak. A rólunk leírás rendben van. Itt van egy problémás szakasz. Ezt át kell alakítanunk majd, ugyanis a Canva nem hozta létre responsív nézetben. Tapasztalatom szerint a Canva akkor csinálja ezt, amikor abban a szegmensben valamely elemek fedik egymást. Így azt ki kell kísérletezni, hogy mikor fogja responsívvá alakítani az adott szegmenst. Legjobb, hogyha olyan blokkot használunk, ami már látjuk, hogy bevált, és azt átalakítjuk, hogyha nincs más opció. Én most megpróbálom még az előző blokkot módosítani, és közben majd ellenőrzöm, hogy sikeres-e az átalakítás. Itt van még egy fontos opciónk, az Add Page Title. Minden szegmenst nevezzünk el. Ez az első szegmens neve ugye a Home. A második szegmens neve az a Services.
Harmadik az About Us. Negyedik az a Testimonials. Az ötödik az pedig a Contact. És ezzel, hogy elnevezzük a szegmenseket, ezzel alakítjuk ki tulajdonképpen a menüt, és itt a preview-ban most látni fogjátok, hogy megjelenik a menü itt fent. És hogyha rákattintok itt egy-egy linkre, akkor a megfelelő szegmenshez fog minket automatikusan kötni. De itt ugye láthatjuk, hogy továbbra sem jó, most ez az alsó két szakasz sem, tehát mind a kettőn kell egy kicsit alakítani. Ugyanis ez a két szakasz, ez nem lett átalakítva automatikusan mobil nézetre. Tehát van velük valami probléma. Itt most azt csinálom, hogy a rólunk szakaszt megdupláztam, és ezt fogom felhasználni. Tehát első körben itt a kapcsolati részt fogom rendezni. Jobb-klik Layer, Show Layers opciónál törlöm a felesleges elemeket, ami az előző szegmensből érkezett. Itt pedig letörlöm a teljes lapot. Most megnézem, hogy sikerült-e az átalakítás a kapcsolati szegmensre. Igen. Ez így most mutatós. Akkor még csak a testimonials rész maradt. Dolgozzuk azt át. Itt letöröltem most egy blokkot. Megpróbálom még megtartani a képet. Tehát ez nem segített semmiképp az átalakításon, tehát több mint valószínű, hogy azzal van probléma, hogy takarják egymást részben az elemek. Letörlöm a képet, meghagyom csak ezeket a szövegblokkokat most. Most teszek csak egy gyors ellenőrzést, hogy ez javított-e. Igen. Tehát itt látható a Canva-nak a hiányossága ilyen szempontból, tehát erre nagyon kell ügyelni, hogy egyik elem se takarja a másikat. Itt most csinálok egy más elrendezést. Dupláztam az alsó blokkot.
Beállítom azt ismét. Átszínezem. Teszek egy újabb ellenőrzést, hogy minden rendben van-e, és igen. Vissza tudok menni a szerkesztőfelületre. Most az Elements alatt keresek egy képet, amit elhelyezhetek itt a jobb oldalán a szegmensnek. A szűrőben beállítottam, hogy csak a vertikális képeket mutassa. És beemelek egy nekem tetsző képet. Ez így most mutatós. Asztali nézeten nézzük meg mobil nézeten, hogy néz ki. És jó lesz azzal, hogy nem mutatja 100%-ban ugye a kijelzőn. Kicsit még alakítunk rajta, hogy teljes szélességben mutassa, vagy legalábbis hasonló szélességben, mint az alatta lévő képet. Nézzük meg most. És igen, most sikerült kiegyenlíteni a képek méretét. Persze itt lehet még végtelenségig cicomázni, állítgatni az oldalt. Ez most egy gyors bemutató, ami arra szolgál csak, hogy lássátok, hogyan működik, hogyan lehet így ezzel összerakni egy nagyon egyszerű oldalt. Közben úgy döntöttem, hogy lecserélem a fejléc képet, az Elements és a Docs kulcsszót beírva keresek egy ide megfelelőbb képet, mivel mobil nézeten az nem jelent meg a legszerencsésebben. Kiigazítottam, majd a layerek alatt beállítom a megfelelő sorrendet, letörlöm a felesleges elemeket az előző dizájnból, most mivel ugye a háttere a képnek más, ezért a logót ismét át kell színezzem, ezúttal tiszta fehérre állítom, most ismét itt a duotone alatt beállítom a highlights és a shadows értékét is fehérre. És most teszek egy ellenőrzést a preview alatt, hogy mobil nézeten ezúttal hogy néz ki az oldalunk. Jó, most minden elem úgy nézem, igen, szabályosan jelenik meg minden elemünk. Asztali nézeten is. És ezt a logót még középre helyezem, így mutatósabb lesz mobil nézeten is. Váltok mobil nézetre, és igen, így most szebben néz ki. És a Publish Website opció szolgál arra, hogy létrehozzuk a linket, amin aztán a weboldal elérhető lesz. Itt egy Canva által generált linket fogunk kapni, ennek a slugját, a végződését át tudjuk írni, és itt a Get a New Domain opcióra kattintva tudjátok a saját megvásárolt domainetekhez kapcsolni. A Publish Settings alatt írhatunk leírást a weboldalról, illetve a haladó beállítások alatt ki tudjuk kapcsolni a Search Engine Visibility-t, és engedélyezhetjük a Link Preview opciót, hogy mások is láthassák az oldalt. Itt fent láthatjátok, hogy asztali nézeten mutatja, hogy néz ki az oldalt, végig tudjátok tekerni, és már csak a Publish Website gomb lenyomása maradt. Kis idő múlva a weboldal elérhető lesz,
Ha kimásoljátok ezt a linket, és megnyitjátok új tabon, akkor látni fogjátok az elkészült weboldalt. És itt most észrevettem, hogy kétszer szerepel az About Us a menüben, de már tudom is, hogy miért, hogy hol rontottam el. Ezért most rámegyek újra a szerkesztés opcióra. Amikor másoltam az utolsó részben a kapcsolati szakaszhoz a rólunk szakaszt, akkor elfelejtettem átírni a szegmens nevét, úgyhogy erre figyeljetek. És most átírom. Itt a Publish Website opció alatt a Republish Website opcióra kell, hogy kattintsak. Ha most ráfrissítek az oldalra, akkor láthatom, hogy ezt a hibát már kijavítottam. És így el is készültünk. Hát remélem, hogy tetszett ez a videó is. Amennyiben igen, dobjatok egy lájkot, iratkozzatok fel a csatornára, és kövessetek be a többi közösségi média csatornán is. Legyen szép napotok, sziasztok!